ennyire gyönyörűek lettek a szuper paradicsomfajtáimból a palánták. Tényleg nem nyúltak fel, gyönyörű, erősek, tehát ez egy tökéletes palánta. Szia, Bibi, le ne törd! Hát szia, vadállat! Jöjjön a palántázás. Ugye egy előző részben megmutattam, hogy a talajtakarásnál gondolkodhatunk ezekben a dolgokban is, vagyis a gyapjúban. A gyapjú tökéletes talajtakaró, mert le is bomlik és táplálja a talajt, és átengedi a csapadékot. Tökéletes. Kezdjük el a palántázást. Belocsoltam a talajt baktofillal, az már nagyon sokat segít abban, hogy fel tudják venni a talajban lévő tápanyagokat a növények, plusz a levegő nitrogénjét is meg tudják kötni felvehető állapotba. Kivágtam a gyapjút, és akkor ide fogom elpalántázni ezekbe a lyukakba a paradicsomot. Mindegyik aljába teszek egy evőkanálnyi mikorizzagombát, gyökérgombát, amit elkeverek a földdel, és óvatosan kiborítom a palántát, és úgy, hogy a gyökere ne sérüljön, de érintkezzen a gombával, szépen beszorítom, és visszatakarom a nyílást. Következő jöhet bele egy kis maréknyi mikorizagomba, elkeverem, és a következő palántám jöhet ide, úgy. A paradicsom az a növény, amit lehet sokkal mélyebbre ültetni, mint ahol most a földfelszín van. Tehát nyugodtan elültethetjük úgy is, hogy az alsó levelek, az első sziklevelek föld alatt vannak, mert ott is tud gyökeret ereszteni. És annál biztosabban fog állni. Hogyha valakinek megnyúltak a palántái, mert túl jó idő van, túl korán vetett el a magokat, nincs semmi baj. Fogni kell egy nagyobb mélyedést, kell hosszabb mélyedést ásni a talajba, és elfektetve beletenni a paradicsompalántát, és csak a felső kis levél tömeg legyen ki a földből. Tehát nyugodtan azt a hosszú, megnyúlt szárát levelestől tegyük be a föld alá, végig gyökeret fog ereszteni, még erősebb is lesz a növényünk, nem szabad kétségbe esni. Csak a felső levél tömeg maradjon ki. Akkor is tegyünk alá gyökérgombát, mikorizzagombát, mert az nagyon-nagyon sokat segít majd a tápanyagfelvételben, a vízfelvételben, tehát nyáron az egy nagyon fontos dolog lesz, hogy minél kiterjedtebb legyen a növényünk gyökérzete, annál egészségesebb lesz. A mikorizagomba nyugodtan tegyük mélyebbre, mint ahogy volt. Ezen tökéletesen átmegy a víz, és kevésbé fog kiszáradni. Amikor elindul a növényünk, akkor szépen ide fogjuk leszúrni a gyökérzet alá a madzagot, és addigra felépítjük az állványt, és oda fogjuk felfuttatni, de azt majd megmutatom, hogy hogyan a paradicsomokat. Most gyorsan elültetem ezt a párat, és mivel ez az a hét, ahová fagyot mondanak, ezért szépen fölé rakok egy kis alagutat, egy kis sátrat, mert -1-2-3 foknál még meg fogja védeni. Szóval ennyi a paradicsom ültetése, a palántanevelés után. Ugye először is kikeltek 4-esével a magjaim, amikor megvolt egy sziklevél, akkor fogtam, pikíroztam, egyenként átültettem őket nagyobb cserépben, nagyon óvatosan vigyázva a gyökereikre, és most pedig, mikor már ilyen szép szeldelt levelei is vannak, ilyenkor
ültetjük be, milyen gyönyörű gyökérzete van, az ne sérüljön, ilyenkor ültetjük be a kertbe. De megint elmondom, nem kell kapkodni, nem kell sietni, inkább később ültessük ki, de ne fagyjon el. Vagy ha így, mint én, kiültetjük, akkor tegyünk fölé sátrat, takarást, hogy nehogy elfagyjon. Mert az egész 1,5 hónapos munkánk kárba vész. És miután végig bepalántáztuk az összeset, akkor alaposan belocsoljuk. Ugye a locsolásnál szépen tömörödik is a gyökér, vékony kis gyökerek köré a föld, a víz betömöríti, másrészt pedig jól el tud indulni a növekedésben. Amikor elkezd nőni, 1-2 hét múlva újból jelentkezem azzal a praktikával, hogy lesz igazán egészséges, bőtermésű a paradicsomunk, hogy kell bánni vele, hogy kell bánni vele, tehát lesz egy teljes videóm arról, hogy lesz sikeres paradicsom termesztésünk, mi mindent tudunk tenni egy összefoglaló adással. Pár hét múlva már azt is láthatjátok. De az első lépések megvoltak, összefoglalom, erős palánta, vagy ha megnyúlt, elfektetve tegyük a földbe, előtte a talajt locsoljuk be baktofillal, és ültetésnél, palántázásnál pedig tegyünk mikorizzát, gyökérgombát, szimbivitet a ültető kis gödörbe, és rakjuk elég mélyre a palántákat, mert annál több gyökeret tud ereszteni, minél mélyebbre rakjuk. Utána jól locsoljuk be, és amíg a fagyveszély nem múlik el, addig tegyünk fölé egy kis védő sátrat, azt is mindjárt mutatom, hogy hogyan. A paprikát még ne tegyük ki, csak május közepétől, amikor már nagyon kicsi az esélye a fagynak, bár a mostani időjárási viszonyok között semmit nem mondok. Bármi, bármikor megtörténhet. És akkor, hogy hogyan lesz, melyik növényünk hogyan lesz igazán sikeres, egészséges, bőtermű, erről az idén sorozatot láthattok, de ahhoz iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, mert akkor, sőt, hogyha a harangikont is megnyomjátok, akkor még értesítést is kaptok, ha felkerül egy új videó. Nagyon sokan írtatok, hogy alig várjátok az új részeket, és rongyosan néztétek a régieket. Na, akkor most figyeljétek a YouTube csatornámat. Próbáljátok úgy öntözni mindig a növényeiteket a kertben, hogy csak a tövéhez, ne a leveléhez. Annál kisebb a valószínűsége, hogy bármi gombás fertőzés fogja érni. Ez az első tanács, de jön a többi is hamarosan. Na és akkor a takarás. Lehet azt is, hogy egy-egy erősebb drótot lehajtotok, jó mérjálnak, két végét leszúrjátok, és egyszerű fátyolfóliával, ilyen takarófóliával fogjátok, és befeditek, a széleit lesúlyozzátok, és akkor azt a pár nap fagyos időt azzal vészelitek át. Egyébként ezek a kis félkész, instant kis ágyástakarások, ezek évekig felhasználhatóak.
Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.